Mária Remetén vagyunk, ahol egy igazi tavaszváró túrán veszünk részt, ahol állítólag lesz minden, megismerkedünk az élővilággal, sziklák, barlangok, sőt még rügyeket is fogunk kóstolni. Kora tavasz van, nagyon különleges ez a mai séta, sok duzzadt rüggyel, meg virágzó cserjével találkozunk. Megtaláltuk az első hóvirágot. Nem lehet leszakítani, mert védett. A hóvirág így a remény virága. Tél végén ez az első ráadású nagyon szép virág, ami mutatja az embereknek, hogy van élet, nem pusztult el semmi, újraindul a tavasz, újraindul az év, a körforgás. A óvodáskoromban már így erdőmérnök szerettem volna lenni, úgyhogy ez valahogy ilyen születési dolog nálam. És akkor egyetemen erdőiskolából írtam a diplomadolgozatomat, hogy hogyan lehet gyerekekkel kint lenni az erdőben. Szerencsére megmaradt egy pár ilyen védett helyen, mint itt a Remete szódok bejáratánál, az az öreg szil. Ő egy különleges szil, Magyarországon azt mondják, hogy ebből csak egy pár darab van. A szilek a bőrtisztítás nagymesterei, aki szilfa levelet vagy friss rügyet eszik, vagy rügyelik szírjét csöppenként gyógyítja, a mély rétegekig kitisztítja a bőrt. Amit a saláta. A gyertyám a túlélés, az erő fája, úgyhogy aki egy kicsi kemény életerőt akar magába, ilyen macsósat, annak érdemes egy kis gyertyám rügyet kóstolnia. Bevegyünk a barlangba. Ebben a barlangban találtak jégkorszak utáni gyapjas orszarbonyomot, barlagi medve csontot. 14 barlang van itt a Remete szurdokban. Ez a legkönnyebben megközelíthető. Mindig lakták vagy használták itt a környéken élő emberek és az állatok. Itt ennek a legjelesebb embere valószínűleg egy pálos szerzetes lehetett. Vitézek, gyertek utána! Kilométer, egyébként nem olyan hosszú, ez egy Margit szigetkör, de mégis itt hosszabbnak tűnik, mert azért egyenletlen a terep, úgyhogy itt megyünk fölfele, lefele, dombokon át, úgyhogy azért ez egy kicsit úgy nehezebb, de nagyon jó kis tavaszi időnk van, úgyhogy mégis nem fárasztó. Tacsi is bírja, az 5 kilométert, ő már volt rám szakadék túrán is velünk, ugyanígy Miklossal. Úgyhogy kellemes dolog ez a túrázás. Meg mondom, itt környékbeliek vagyunk, nekünk ezért jó ez, mert nem kell messzire menni, 10 perc. Családoknak hétvégén van lehetőségük jobban inkább kirándulni, kimenni. Így aztán így jött, hogy az ötlet, hogy ilyen családi kirándulásokat szervezzünk, mert hogy így azok, akik vágynak ki, de mondjuk nem teljesítménytúrát, vagy csak nem maguk egy akarnak túrázni, egy picit érdekli őket jobban az erdővilága, akkor így a kettő találkozik, tehát hogy így van egyfajta kis vezetés, nem kell, hogy most merre menjek, eltévedek, nem tévedek, és pluszban meg amiket én, vagy mi gondolunk értékeknek, azt meg is mutatjuk.